Nagy uram! Nagy uram, köttél vártam, nagy uram! Nagy uram, erre vagy! Csontom! Begyúr! Csontom! Nem látok semmit, nagy uram! Mi az, Robi? Bevarkolunk! Nagy uram, szíja fel ezt a lábit! Begyújt el! Mozik, ne csak az ember elmegy. Hozz egy kis vizet! Raktak tüzet! Ott meg volt az anassa. Összeletted vagy önel! Nyugodt zavarja! Az egész falu mindenképpen narkózik! Kiszáll a buzdulni! Azt a szaradat oroszlál! Begyújt Robi, az a... Nem van! Annyira fel! Annyira jobb, vagy mi az? Hol is meg is... Elszállnál meg, magyarán! Elmentek a kis Jaj! Nem jó! Jó csinálj, Robi! Elmentek a kis vágók! Erre kalács, erre! Jé, Vistri! Jé! Mondja rá nekem, jó! Oda a pápkámat. Robi? Nem szabad egyezni, mert Nyilatkozzon! begyúl vissza. Nézzétek, itt Csontori János. Én meg fogom törni ketté. Most ezt Tino adásban dob az interneten. Csinálj egy hamuzó! Hol van kamerám? Jó, csak. Ekkor.